Első ének. Egy. De az ablakban állott, s kinézett a csepegős alkonyatba. Ősz volt, minden élő örült, ha fedél alá húzódhatott. Kint, a kastétól alig száz lépésre már nádas suhogott, izgalommal mozgott, mintha a tömeg forrong. De a mindig kis borzongást érzett, ha ezt a titokzatos éjszakát látta a pesgő forrásban sustorgó nádassal. Távolról kutyahogatást hallott. Megnyugtatta, hogy levették az ebekről a nagy láncos koloncokat, s a kastély nagy vasrács kapuit éjszakára bizonyára becsukták. A kastély földszintes épület volt, négy sarkán négy zömök toronnyal, Mindeniknek a csúcsán bádokból készült nagy gömb volt, amiről gombos kastély volt a neve a köznyelven. Homokdomb tetején állott, csak épp olyan magasban, hogy a nádas nem ért az ablak magasságáig. Itt ott száz éves fűzfa állott a nádasban, komoran dagadoztak az éjszakában. A szobalány éppen a vastag fatáblákat zárta be a szobában vaskos vasrácsok kosara borult kívülről az ablakokra. Megtetszik engedni, nagyságos asszony. Majd én bezárom, róz, maga elmehet. Genis. A lány elment, s ő tovább nézte a nádast. Kint violaszín sötét volt. Valami ismeretlen fény párázott, az ég nehéz lila sugárzást eresztett a nádasra. A vékony eső, mint üvegfüggöny hátulról titkosan megvilágítva még. Vadmadarak sikongattak, rikácsoltak, buja hangok permeteztek a nádas felől. Félelmes volt ez a neki oly szokatlan vidék, túl közel volt a föld az élethez. Minden összefolyik az éggel, semmi megfogható élet homlokát az üveghez támasztva csak nézett, nézett, és saját titokzatos sorsára gondolt. Az egyetlenre emlékezett, akit már két éve elvesztett, és erre az új házasságra, ami előtte áll. Hirtelen véghetetlen magánosságot érzett ebben a létben, ebben a csodálatosan idegen alföldi világban, mely annyira különbözött az ő hegyi régi életétől. Aztán belebúdult, s már nem gondolt semmire, csak érezte, hogy él és lélegzik. E pillanatban megállott a szívverése. Állati rémület támadt benne, valaki szembenézett vele. Férfi fej, ott a fa törzsénél, csak egy fej, mintha semmi sem tartoznék hozzá, egy fehér arc dereng, két szikrázó szem mered rá. Olyan remegés tört ki benne, mintha óriás kígyó dermed a kis madárra. Már tudja, hogy régen nézi őt az emberi szem, hogy látja őt, talán csak is őt nézi, lángoló vad szemek, fiatal férfi, paraszt, vagy pásztor. Ezen a vidéken mások a pusztaiak, mint a hegyi pásztorok. Ott alázatosan múlnak el, ha meglátnak egy urat. Itt eszükbe sem jut levenni a süveget, s lesütni a szemüket. Itt szembe merednek, mint a gyilkosok, mintha számon kérnének valamit, ezer éves fájdalmak dühellobok bennük. Néz ez, mint az állat, a farkas. Vadállat. Lesen van. Meglátta a zsákmányt. Lehúnyta a szemét, és visszatántorodott. A vidék tele van betyáhistóriákkal, de eddig nem hitt bennük. Mikor a szemét felnyitotta, már nem volt ott a fej. Többé semmit sem látott, semmi sem mozdult, a nyom szétfolyt a sötétségben. Meg volt lepetve, és meg volt sértve. Gőg volt benne, és szégyelte magát, hogy egy paraszt miatt, aki kívül van a rácson, elvesztette a hidegvérét. Jó lovas volt, és jó vadász. Már többször került kellemetlen helyzetbe nagy vaddal szemben. Még nem történt baj, mire mozdult volna valaki, mindig volt, aki megmentette. Mire ő elszánta volna magát, hogy rálőjön, már az ura végzett vele, vagy valaki a társaságból ezért érezte magát bátornak minden veszéllyel szemben. Védelem alatt érezte magát. Sértette, de megnyugtatta, hogy mindig elszalasztotta az alkalmat, hogy felvegye a harcot egy ilyennel. Most rájött, hogy nem szabad kockáztatnia magát. Egyszerre özvegynek, védelemtelennek érezte a szívét. Pillanat alatt elmúlt a bátorsága, itt a vastag falak, a vasrácsok és hatalmas kapuk mögött kiszolgáltatottnak érezte magát. Soha nem volna képes többé szembe szállani, és eddig sem volt képes. Mindig azért mulasztotta a cselekvést, mert hiányzik belőle valami, ahelyett, hogy rögtön rásütni a fegyvert, tétova fáradtság üt ki rajta. soha nem vallotta volna be magának a vadállatok esetében, most az emberi fenevad pillantására megtudta, hogy hiányzik belőle az ösztönös gyilkolás szenvedélye. A szobalány benyitott. Nagyságos asszony, tessék szíves lenni, gyűnni, vacsorázni. Igen. Nehezen és tétován mozdult. Már fel volt öltözve, csak mennie kellene, s nem bírt. Lábai még mindig remektek, idegeiben még ott voltak az előbbi rémület foszlányai. Mondja Róz, van betyár ezen a vidéken? Van, nagyságos asszony, szörnyű Jóska. Hogy nem tudják elcsípni a disznót? Nem felelt a torka elszorult, és kiszáradt. Önkívület volt benne. A név visszhangzott a lelkében, sorsa zuhant a tárnákban.